Most csinál? Most csinál. Oké. Oké. Bomba. Egy kicsit kormányt ide-oda. Oda. Oké. Esce Thiago faccio con Ferracci, so, ok. Na. Dolgoztunk már mostan? Már dolgoztunk, nem? Csak már nézni a terülői szinten. Jönnének délutára reggel. Megveszik? Gyerünk, és akkor általában nem vagyunk együtt. Ja. Lefűtt a terülőket, azok már belebújt a kurverészét. Aha, azért mondom, mert... Kipróbálták, mint ő tudod. Ma délután jönne a főnök, hogy reggel. Aha. Hát akiné a pénz. Hát mindjárt megmondja a srác, hogy akkor mi a zervos, akkor... Mi is egyetérünk. Köszönöm, jó. Benne csak a bokáját láttam pillanatban, két terülő benne volt. Így, hogy ti a kartérgáz, hogy mit terül, most Nincs a szám. Küssünk. Ha mindenki tolod, akkor ad egy. Hát az persze, mindegy, az Dízel füstöt, aztán ennyi. Még idegkörben. Automata változtat, ezek sok idő kerül. Az a piros automata, hogy van az autóvízületen. Akkor mit kérsz érte? Mit szeretnél kapni érte? Hát azt kéred érte, mit szeretnél kapni? Mennyit kell érte? Annyit szeretnék különben érte kapni. Az ember igen, sok minden szeretne. Tudod, hogy... Megy egy jó, 3 sebességes, akkor nem lehet tekerni. Hát most egyedikben vanunk. Egyedül megy? Ezt kéne tekerni a izét. A fék az. Fék van, hogy olyan kis, akkor kiesik belőle ember. Nem rossz, fűtés, villany, minden. Működik benne a fűtés is, mi? Igen, tök meleg van benne. Klíma is van benne? Klíma nincs. Az nincs.